Sziasztok! Köszöntelek titeket az e-heti vlogban. Nagyon sok a történés, illetve a teendő, úgyhogy át is adom a szót. Igen, gyakorlatilag tartalomgyártás dömping van, a YouTube-ra ezerre jönnek a különböző tartalmak. Amikor ezt a részt látjátok, akkor én éppen síelek, majd arról is jövő héten jön egy következő rész, és hát a héten sok különböző munka van, úgyhogy vágjunk bele. Mivel ugye most a vlog mellett heti megjelenésű a podcast, ahol egyéni, illetve vendéggel készített részeim is vannak, ez most sokkal-sokkal több munkát jelent, ami azt jelenti, hogy leírásokat kell készíteni, borítóképeket, akkor megfelelő címet adni, ehhez shorts videók készülnek, azoknak a különböző belinkelése, úgyhogy most jóval több a feladat, de azt gondolom, hogy ez egy új lendületet fog adni a YouTube csatornának. Nagyon szívesen csinálom, és hát azért ez egy picit több logisztika, hiszen a vendégekkel is le kell egyeztetni az időpontot, úgyhogy nagyobb rugalmasság, de tökre élvezem. Ez pedig itt a mai pakkom, úgyhogy irány egy webinár felvétel. Hello, sziasztok! Itt vagyunk egy csodálatosan és hirtelen felállított stúdióban. Hamarosan kezdődik egy webinárium az örök fiatalságról. Láthatjátok itt a mikrofonokat, a kamerákat, a világítást, és ami a lényeges, hogy van két statiszta, az egyik én vagyok, én leszek az estének az egyik moderátora, a főszereplője pedig Cserépi Zoltán, aki most szerintem már látható formába kerül. Zoltán, miről lesz ma szó? Sziasztok! Ma arról beszélünk, hogy hogyan lehetünk örökké fiatalok. Hogyan előzhetjük meg a felgyorsult öregedést, vagy hogyha éppen elveszni látszik, akkor hogyan szerezhetjük vissza a fiatalos energiáinkat. Tehát, hogy legyünk mi azok, akik felszaladunk a Széll-Kálmán téren a mozgólépcsőn, mert annyi energiánk van, bárhány évesek is legyünk. Ennek a háttér információit, a kis kulisszatitkait osztjuk ma meg, hogy hogyan maradhatunk örökké fiatalosak, erősek és egészségesek. Az évelei első vlog részben említettem, hogy elkezdtem a hideg zuhanyt, most már 13 napja ezt rendszeresen végzem, és gyakorlatilag hozzászokott a szervezetem, szinte már várja is. Az elején nagyon rossz volt, most már egy ilyen mentális erősséggel teljesen működik, és nagyon hasznos, utána teljesen felfrissülök, úgyhogy ez biztos, hogy folytatom. Igen, jól látjátok, most egy picit visszatértem a kávéhoz, mostanában a juice-ok háttérbe szorultak. Úgy vettem észre, hogy nem annyira lédúsak a gyümölcsök, úgyhogy inkább most egy pici kávés időszakomat élem, aztán majd visszatérek a juice-okhoz. Közben meg leesett a hó, úgyhogy újra téli estél van. A mai napon viszonylag rövid volt, mert délután volt egy megbeszélésem. Egy céggel veszünk fel különböző oktató videókat és ilyen tréninganyagokat, úgyhogy ennek a megbeszélése zajlott. Most a délután az meg viszonylag lightos, kicsit olvasgatok. Mostanában egyébként újra többet olvasok, legfőbb érdeklődési köröm most az ilyen befektetéshez kapcsolódó témák, pénzpszichológiája, tőzsde, bitcoin, úgyhogy ezek most az új hobbi témák. Amire pedig különösen büszke vagyok, hogy néhány évvel ezelőtt én is írtam egy könyvet, aminek azt a címet adtam, hogy Szellemi prostitúció. Ez a multilétből a vállalkozói létbe való átlépésemnek az időszaka, az ott tapasztalt megéléseim és különböző meglátásaimnak az ötvözete. Egy kicsit ilyen arszpoetikus jellegű íromány, ami az Apple Books online áruházában a mai napig elérhető. Sajnos kizárólag egyelőre csak Apple készülékekre tölthető le, de hogyha téged érdekel, akkor a leírásba betettem a linket, és most pedig szeretnék belőle felolvasni egy rövid részletet. Ha mások álmait éled, akkor rengeteg olyan elismerés vár rád a külvilágtól, ami ha bár jól esik, mégis üres szavakból áll csak. És másnap már az elismerést adó nem is emlékszik rá. Ha a saját álmaidat éled, akkor rengeteg ellenállást kapsz a külvilágtól, állandó megkérdőjelezést, felelősségre vonást, de ezek csak hazug szavak, mert valójában mások csak irigykednek, és csodálják a bátorságod, amiért mertél tenni a saját álmaidért. Én rád bízom, hogy kinek az álmát éled, remélem, hogy az eddigi oldalak azért rávilágítottak arra, hogy szerintem melyik érdemesebb. Nem vagyok bölcs, nem vagyok megmondó, nem vagyok tudós, nem vagyok hős. Mégis a magamnak tett ígéretemnek tettem eleget azzal, hogy leírtam mindazt, amit egy forró júliusi hőség délutáni forgatagában úgy neveztem el, szellemi prostitúció. Köszönöm szépen az elti figyelmet, most mennem kell, mert feltöltöm YouTube-ra ezt a videót, amit ti vasárnap láttok. Találkozunk jövő héten, sziasztok!